Valaki ír a kezeddel. Versek vasárnap délután. A látni vágyó napba nem tekint, két veszt ki sok két szórakozva kerget, csak a szerénynek nem hoz vágya kint. Vörös Marti Mihály versei. Előszó. Midőn ezt írtam, tiszta volt az ég, zöld ág virított a föld ormain. Munkában élt az ember, mint a hangya, küzdött a kéz, a szellem működött, lángolt a gondos ész, a szív remélt. S a béke izzadt homlokát törölvén meghozni készült a legszebb jutalmat, az ember üdvöt, melyért fáradott. Ünnepre fordult a természet. Ami szép és jeles volt benne, megjelent. Öröm s reménytől reszketett a lég, megszülni vágyván a szent szózatot, mely által a világot, mint egy új, egy dicsőbb teremtés hangján üdvözölje. Hallottuk a szót, mélység és magasság visszhangozák azt, s a nagy egyetem megszűnt forogni egy pillantatig. Mély csendlőn, mint szokott a vész előtt. A vész kitört, vérfagylaló keze emberfejekkel labdázott az égre, ember szívekben dúltak lábai, lélegzetétől meghervadt az élet, a szellemek világa kialudt, s az elsötétült égnek arcain vad fénnyel a villámok rajzolák le az ellenséges istenek haragját, és folyton folyvást ordított a vész, mint egy veszetté bőszült szörnyeteg, amerre járt irtóztató nyomában szétszaggatott népeknek átkai sohajtanak fel csonthalmok közöl, és a nyomor gyámoltalan fejét elhamvat városokra fekteti. Most tél van, és csend, és hó, és halál. A föld megőszült, nem hajszálanként, mint a boldog ember. Egyszerre őszült az meg, mint az Isten, ki megteremtvén a világot, embert, e félig Istent, félig állatot, elborzadott a zordom mű felett, és bánatában ősz lett, és öreg. Majd eljön a hajfodrász, a tavasz, s az akföld tán vendéghajat veszen, virágok bársonyába öltözik, üvegszemén a fagy fölengedent, s illattal elkendőzött arcain jókedvet és ifjúságot hazud. Kérjétek akkor ezt a vénkacért, hová tevé boldogtalan fiait. A Gutenberg albumba. Majd ha kifárad az éj, s hazug álmok papjai szűnnek, s a kitörő napfény nem terem áltudományt, majd ha kihull a kard az erőszak durva kezéből, s a szent béke korát nem cudarítja gyilok, majd ha baromból s ördögből a népzsaroló dús, s a nyomorú pornép emberiségre javul, majd ha világosság terjed ki keletre nyugatról, és áldozni tudó szív nemesíti az észt, majd ha tanácsot tart a föld népsége magával, és eget ostromló hangokon összekiált, s a zajból egy szó válik ki dörögve, igazság,
s e rég várt követét végre leküldi az ég. Az lesz csak méltó diadal számodra, nevedhez méltó emlékjelt, akkoron áld a világ. Gondolatok a könyvtárban. Hová lépsz most, gondold meg, ó tudós, az emberiségnek elhányt rongyain, komor betűkkel, mint a téli éj, leírva áll a rettentő tanulság, hogy míg nyomorra milliók születnek, néhány ezernek jutna üdv a földön, ha istenésszel, angyalérzelemmel használni tudnák éltök napjait. Miért te lom, hogy mint juh a gyepen legeljünk rajta, s léha tudománytól zabáltan elhenyéljük a napot, az Isten napját, nemzet életét? Miért te lom, szagáról ismerem meg az állatember minden bűneit, erény van írva a lapon, de egykor zsivány ruhája volt, s amott az ártatlanság boldog napjai egy eltépet szűz gyönge öltönyén, vagy egy dühös bujának pongyoláján. És itt a törvény, véres lázadók, hamis bírák és zsarnokok mezéből fehérre mosdott könyvnek lapjain. Emitt a gépek s számok titkai, de akik a ruhát elszaggaták, hogy majd belőle csínos könyv legyen, számon kívül maradtak. Ixion bőszült vihartól űzött kerekén, örvénynyomorban, vég nélkül kerengők. Az őrült ágyán bölcsfej álmodik, a csillagászat egy vakkoldús asszony condráin méri a világokat. Világ és vakság egy hitványlapon. Könyv lett a rabnép s gyávák köntöséből, s most a szabadság és a hősi kor beszéli benne nagy történetét. Hűség, barátság, aljas hitszegő gúnyáiból készült lapon regél. Irtózatos hazugság mindenütt. Az írt betűket a sápat levél halotti képe károsztatja el. Országok rondja, könyvtára neved. De hát hol a könyv, mely célhoz vezet? Hol a nagyobb rész boldogsága? Ment-e a könyvek által a világ elé? Ment, hogy minél dicsőbbek népei, salakjok annál borzasztóbb legyen, s a rongyos ember bőszült kebele dögvész sohajtson a hír nemzetére. Tehát ledöntsük, amit ezredek észnapvilága mellett dolgozának, a bölcsek és a költők műveit, s mit a tapasztalás aranybányáiból kifejtett az idő. Hány fényes lélek tépte el magát, virrasztott a szív égő romja mellett, hogy tévedt sújtott embertársinak irányt adjon, s erőt, vigasztalást.
az el nem ismert érdem hősei, kiket midőn már elhunytak, s midőn ingyen tehette, csúfos háladattal kezdett imádni a galád világ, népboldogító eszmék vértanúi. Ők mindet többi ronykereskedővel, ez unt fejek, sem megkorhat szívekkel, a rossz szenvedélyek oktatóival, ők mind együtt, a jók, a rossz miatt, egy mágja üszkén elhamvadjanak. Ó, nem, nem, amit mondtam, fájdalom volt, hogy annyi elszánt lelkek fáradalma, oly fényes elmék, a sár fiait a süllyedéstől meg nem mentheték, hogy még alig bír a föld egy zugot, egy kis virányt a puszta homokon, hol legkelendőbb név az emberé, hol a teremtés ősi jogai e névhez ember advák örökül, kivéve aki feketén született, mert az baromnak tartják e dicsők, s az Isten képét szíjjal ostorozzák. És mégis, mégis fáradozni kell. Egy újabb szellem kezd felküzdeni. Egy új irány tör át a lelkeken. A nyers fajokba tisztább érzeményt, gyümölcsözőbb eszméket oltani. Hogy végre egymás szívben átkarolják, s uralkodjék igazság, szeretet. Hogy a legalsó pór is kunyhajában mondhassa bizton, nem vagyok magam, testvérim vannak, számos milliók. Én védem őket, ők megvédnek engem. Nem félek tőled, sors, bármit akarsz. Ez az, miért csüggedni nem szabad. Rakjuk le hangyaszorgalommal, amit agyunk az ihlet órákban teremt. S ha összehortunk minden kiskövet, építsük egy újabb kor Bábelét, még oly magas lesz, mint a csillagok. S ha majd benéztünk a mennyajtaján, kihallhatók az angyalok zenéjét, és földi vérünk minden cseppjei magas gyönyörnek lángjától hevültek. Menjünk szét, mint a régi nemzetek, és kezdjünk újra tűrni és tanulni. Ez hát a sors, és nincs vég semmiben. Nincs és nem is lesz, míg a föld ki nem hal, s meg nem kövülnek élő fiai. Mi dolgunk a világon? Küzdeni és tápot adni lelki vágyainknak. Ember vagyunk, a föld s az ég fia. Lelkünk a szárny, mely ég felé viszen, s mi ahelyett, hogy törnénk fölfelé, unatkozzunk, sitvány madár gyanánt, posvány iszapját szopva éldegéljünk. Mi dolgunk a világon? Küzdeni erőnk szerint a legnemesbekért. Előttünk egy nemzetnek sorsa áll. Ha azt kivíttuk a mély süllyedésből, s a szellemharcok tiszta sugaránál, olyan magasra tettük, mint lehet. Mondhatjuk térvén őseink porához, köszönjük élet áldomásidat. Ez jó mulatság, férfi munka volt.
A szomjú. Szomjas vagyok, de nem bort szomjazom, és szomjamat vízzel nem oldhatom. Nem oltaná el azt a Balaton, nem a mézes szőlőjű Badacson. Én lángot szomjazom, lángot, tüzet, szemed tüzében játszó lelkedet. Szomjúzom a hajnalt szép arcodon, és a mosolynak mézét ajkidon. Szomjúzom édes és forró sóhajt, mit keblet titkos szenvedélye hajt, és szomjúzom keblet hullámait, szívednek minden dobbanásait. Szomjas vagyok leánykám bájaidra, hibád erényed, s minden titkaidra. Jöjj, lelkem, várja édes ajkidat, ne hagyd elveszni szomjúság miatt. A merengőhöz, Laurának. Hová merült el szép szemed világa? Mi az, mit kétes távolban keres? Talán a múlt idők setét virága, mint a csalódás könnyen rengedez. Tán a jövőnek holdas fátyolában ijesztő képek réme jár feléd, s nem bízhatol sorsodnak jóslatában, mert egyszer az csalúton keresed. Nézd a világot, annyi milliója, s köztük valódi boldog oly kevés. Ábrándozás az élet megrontója, mely kancsalul festett egekbe néz. Mi az, mi embert boldoggá tehetne? Kincs, hír, gyönyör, legyen bármint özön, a telhetetlen elmerülhet benne, s nem fogja tudni, hogy van szívöröm. Kinek virág kell, nem hord rózsaberket, a látni vágyó napban nem tekint, kéteveszt ki sok két szórakozva kerget, csak a szerénynek nem hoz vágya kint. Ki szívben jó, ki lélekben nemes volt, ki életszomját el nem égeti, kit gőg, mohóvács, fény el nem varázsolt, földön honát csak olyan lelheté. Ne nézz hát vágyait távolába. Egész világ nem a mi birtokunk. Amennyit a szív felfoghat magába, sajátunknak csak annyit mondhatunk. Múlt és jövő, nagy tenger egy kebelnek, megférhetetlen oly kicsin tanyán. Hullám, mint holdfény, s ködvárak lebegnek, zajától felrémül a szív magány. Ha van, mihez bízhatnod a jelenben, ha van, mit érezz, gondolj és szeress. Maradj az élvel kínáló közelben, s tán szebb, de csalfább távolt ne keres. A bírhatót ne add el álompénzen, melyet kezedbe hasztalan szorítsz. Várt üdvöd kincse bánatára lészen, ha kart hizelgő ábrándokra nyitsz. Hozd, hozd vissza szép szemed világát, úgy térjen az meg, mint elszállt madár, mely visszajő, ha megleli zöld ágát, egész erdő virány a csalja bár. Maradj közöttünk ifjú szemeiddel, barátod arcán hozd fel a derűt. Ha napja lettél, szép delét nevedd el, ne adj helyette bánatot, könnyű. Ábránd. Szerelmedért feldúlnám eszemet és annak minden gondolatját, s képzelmim édes tartományát. Eltépném lelkemet szerelmedért.
Szerelmedért fa lennék bérc fején, felölteném zöld lombozatját, eltűrném villáms vészharagját, s meghalnék minden évtelén szerelmedért. Szerelmedért lennék bérc nyomta kő, ott égnék föld alatti lánggal, kihalhatatlan fájdalommal, és némán szenvedő szerelmedért. Szerelmedért eltépett lelkemet Istentől újra visszakérném, dicsőbb erénnyel ékesítném, s örömmel nyújtanám neked szerelmedért. Éj és csillag. Éj vagyok, te csillag, fényes és hideg. Én setét a bútól, s vágy miatt beteg. Általad homályom fájva összereng, míg fölötte arcod istensége leng. Szép sugáraidtól el nem alhatom, mégis éber kínnal hozzád álmodom. Felkívánom vinni, amit rejt a hit, a föld gyermekének édes titkait, mit nem esküdött szó, nem súgott ajak, amit bánat és éj gondolhattanak. Felkívánom vinni gyászos arcomat, hogy világosabb légy árnyékom miatt. S mint inkább leendek bútól fekete, annyival dicsőbben kezdj ragyogni te. Elkívánok veszni fényben általad, érezzem csak egyszer, egyszer lángodat. Vörös Marti Mihály verseit Besenyei Ferenc és Latinovit Zoltán előadásában hallották. Zenei szerkesztő Barlai Zsuzsa. A műsort Varga Zoltán szerkesztette.